2000-es évek elején, amikor kamaszként elkezdtek érdekelni az autók úgy igazán, emlékszem mai napig a Golf volt a félisten, és a Passat, a púpos Passat volt az isten, főleg az erősebbik, 1.9-es 130 lovas 4x4-es verzióban, ugye a 4Motionben örökké azt lestük, hogy hátul a plaketten a TDI-ből hány betű piros. Na, ebben mind a kettő piros, amelyik azt kell legyen. Soha nem fogom elfelejteni, amikor megpillantottam elsőként suliból hazajövet az ilyen Passatot világos kék metálszínben, legfullosabb 4Motion változatban egyből kigyengültünk. Ugyanúgy ki voltunk gyengülve az A4-es Auditól is, viszont ebből sokkal kevesebbet láttunk és elérhetetlenebb autónak tűnt. Szerintem ez a gömbölydett forma a mai napig megállja a helyét. Tetszik a szemnek, csak közben eltelt a Passat esetében 18, az Audi esetében 16 év. És lehet, hogy a gyerekkori szerelem miatt, de nekem még mindig nagyon tetszik mind a két autó. Mindkettő rendszeres napi használatban van, több mint 200 000 kilométerben. Elég reális képet fogunk arról kapni, hogy mit is jelent megvenni egy 15-20 év közötti autót ilyen szintű kilométerrel. Egyik sem állt sehol egy parkban, tehát nem lehet az, hogy az állástól elromlik, ezeket folytonosan használják. Megnézzük kívülről, belülről, ezen felül csinálunk egy kis állapotfelmérést is. De mielőtt kezdenénk, ne felejts el feliratkozni a csatornámra, ha még nem tetted. Ha értesítést szeretnék kapni a jövőbeli feltöltésekről, akkor nyomd meg a kis csengőt is, ezzel segíted az én munkámat és a csatorna fejlődését is. Csak hogy tiszta legyen a kép, ő egy 2003-as Volkswagen Passat B5, 1.9-es TDI motorral, 130 lóerővel, 310 Nm nyomatékkal, 6 sebességes kéziváltóval és egy 4Motion 4 kerék hajtással, ez volt valamikor a csúcs Passat. Ő pedig a tesója, egy Audi A4-es 2005-ből, pontosan megkapta az új lámpákat, 2005-ben volt a lámpacsere, modellváltás, minden úgy, hogy ő még az első darabok egyike. Ebben egy 2 literes TDI motor van, 140 lóerővel és 320 Nm nyomatékkal, tehát 10 lóerő és 10 Nm a két autó között a különbség, viszont az Audi csak első kerékhajtású, ugyanúgy 6 sebességes manuális kéziváltót kapott. És mind teljesítményben, mind súlyban, mindenben elég közel áll ez a két autó egymáshoz ahhoz, hogy el tudjunk gondolkodni rajta, hogy melyiket is vennénk meg. Amire igazán fel szeretném hívni a figyelmeteket ezzel az epizóddal, az tulajdonképpen az, hogyha egy ilyen régi autót keresünk, ne nézzünk évjáratot annyira, ne nézzük a kilométert, hogy hány tulaja volt, stb. Itt állapotot kell keresni. Tök mindegy, hogy 500 000-be van, vagy 100 000-be, mert lehet, hogy tekerték, nem tudhatjuk, annyi idő eltelt, régebb ezek sokkal könnyebben mentek, mint most. Mindenképp az állapotát kell nézzük. Ezeknél az autóknál a rozsda mellett jöhet még millió egy dolog, hogy a motort ki mennyire tartott a karba, belső tér mennyire van összekarmolva, kiégetve, elhasználva. Majd kicsit eltérünk a szokásos menettől, az autó méreteit, a számokat, a mateket, tulajdonképpen hosszúság, szélesség, tengelytáv, stb. Azt itt most közben kimutatom nektek, egymással össze tudjátok hasonlítani, direkt úgy csináltam a táblázatot, hogy nagyon könnyen látszódjanak a különbségek, erre most nem fogunk több időt szakítani, ehelyett be fogjuk vinni mind a két autót sorba az Autoguru Simó műszaki vizsgáztató részlegére, ahol megnézzük az autók alját, fékeket, futóművet, hogy tisztában legyünk, hogy végül is mit akarunk venni, és hogy melyik autó hogy tudta megőrizni az állapotát ennyi idő után.
A műszaki vizsgáztató soron dolgozók nagyon sok autóval találkoznak, nagyon sok állapotot látnak nap mint nap egymás utáni, így ők egy sokkal jobb képet tudnak adni arról, hogy milyen állapotban is vannak az autók. Van egy olyan érzésem, hogy pozitívan fogunk csalódni. Ezek azok az autók, amik tényleg szinte elnyűhetetlenek. Mind a beltér anyagait nézve bizonyos gyenge pontjai vannak, mint az ajtó fogantyú, de másképp anyagminőségben, elmondtam ezt már sokszor Audi és Volkswagen tesztben is, hogy képesek arra, hogy olyan belteret gyártsanak, ami pár ezer kilométer után felvesz egy végleges formát, és nem tudjuk eldönteni, hogy egy autó 300 000-ben van, vagy 100 000-ben van, hogyha ügyeltek rá, mert minden megőrzi szinte az eredeti formáját. Hogy lássátok ti is, van felületi rozsda a futóműn, a kasszinen, a longeronokon, de ez olyan felületi rozsda, hogy az ujjaddal elhúzod, elkened és le van jön, nincsen beleállva a lemezbe, hogy a... Tehát magát a szerkezetet még nem kezdte meg. A struktúráját nem kezdte meg, míg a rozsda, az még megmenthető és szép. Letörlődő a motorinás, vagy az utána egy parafinos olajat rányomtás, az még 10 évet simán kiviszem, nincsen baj ezzel. Valami általános hibák, amiket is szoktatok műszakinál észrevenni, Passaton, Audin? A kormánykazat, a belső összekötők, a olajfolyás a turbóból, vannak ilyen kisebb olajfolyások, de az már annyi éves autó, nem is csoda. Nem olyan igényes autó, hogy minden nap nyissuk a kapotáját, nézzük meg milyen baj van. Az egy évben egyszer, hogyha ablakmosó folyadékot beletöltötted és lecsuktad, azzal nem kell többet mutatni, érted? Azért nem is lássák a kliensek, hogy van-e olajfolyás, mennyi olaj van benne, mert csinálja a dolgát, csipokra kell, hanem. Megy reggeltől estig. Igen. Veszed 2500 euróért, meg kb. Ott állna. Még beledobsz egy 1500-2000-et, egy 4000 eurós kocsit, de azt tudod, hogy helytáll mindenkinek. Igen, és minden körülményben, mert 4x4, minden... Azt ott szoftolni nem kell, részecske szűrő nincs. Az melyen 130 lóval tegnap mentem. Németországba 210-et mentél. Következő generáció a B5.5-ös után, ez a B6-os, a 2006-os 7-es, ez már gyárilag a lemezből jön ki a rozsda, a festék aludt. De beteg. Úgy az ajtóknál is, kilincseknél itt körbe, a krómcsíkok alatt, mindenhonnan, ez nem kőfelverődés, ez már gyári fekete leves. Ezt nézd meg itt, ez már a festék alól a gyári lemezből jön ki. Ez gyári rozsda. Itt is megvan, ez már volt javítva, itt látszik, hogy itt meg van repedve. A festés is meg van fújva, de ez már volt egyszer javítva rajta. Ez tökéletes példa arra, hogy mit ne vegyetek. Ez is gyári rozsda. Olyan, hogy... Hát ez kasznilag ez szinte eldobni való. Ezek az autók úgy voltak tervezve, hogy max 10 évet menjenek, javítások nélkül, utána az ócskavas eszi meg őket. Az a futómű, ugyanaz a motor minden, de a beltere pont egy kicsike, mint egy 4-es Gól vagy egy Borával. Ugyanaz a generáció, mint a B6-os Passat, de ezen már más lemez használatok. Nem is kell meg kimélni őket, mert bírják a stropát. Nem is kell lekezelni, nem tudom. Melyiket már megeszi a rozsda, az már vagy volt üttetve, vagy volt festve, vagy úgy ügyeltek rá, hogy lejárták. Na, sajnos. Ez dobta. Ezek még tankok. A B5.5-ösök, ezek a 2005-ös Audi-k, ezek még bírják meg. Tehát egy pöcs sincs rajta. Szóval, mennyi kilométerben van ez is? 200 000-be. Hát 2000. Elvileg?
Ott van a CC Passat 11-es, 200 000 van az is. Igen. Az sem mindegy, hogy mennyit áll a garázsban. Az alvász kezelése tökéletes, rozsdamentes nem volt. Szóval azt nem tudom megmondani, mikor behozza az országba, de... Most van behozva. Na, még sót nem látunk az utakról. Te melyik autót vinnéd haza a kettőből? Írd meg hozzászólásban, valamint ha tulajdonodban van vagy volt ilyen Passat vagy ilyen Audi, kérlek írd le tapasztalataidat, véleményedet az autókkal kapcsolatban, mik voltak a szívások, mi volt az, ami bejött, és tulajdonképpen miért választottad ezt a modellt. Nyöszörög egy kicsit a beltér. És az zajszigetelése volt az igazi. A motornak azért elég jó behallatszik a hangja. De szó szerint muzsika. Jó régi PD-nek a hangja. Lágy a futómű, de stabilnak érződik a kocsi. Vagy harap. Kicsit ózsdinak tűnik a klíma. Mint mondtam, az ablakemelő, ezek a gombok egy kicsit gyengéje volt ennek az egész generációnak a 4-es Golffal együtt, és akkor előzzünk meg egy újabb Audit. Nagyon stabil, hát a súlya is ugye 1700 kg fölött van, ez nagyon-nagyon érződik. 4x4-es hajtás. Ez még a mai forgalomban is nagyon megy. Nyugodtan mész le vele az útról. 4Motion. Jó a futómű. Picit nyöszörög tényleg a beltér, de hát 18 év után ennyit engedjünk meg neki. Egyetlen új autó se adja ezt az érzést, mintha egy nagy vasat irányítaná. Nagyon-nagyon-nagyon jó autó. Nem csodálom, aki még mai napig tartogat egy ilyet. Sokkal szigeteltebb, csendesebb beltér van itt. Nem nyöszörögnek annyira a dolgok, de hát nem, prémium márkája a Volkswagen csoportnak az Audi. És ez a 2 literes CRT-DI. Ilyen volt még 6-os Golf tesztemben is. Abba is gyönyörűen ment.
ugyanígy itt is a beltérben zörög a kesztyűtartónak az ajtója, ugyanaz a Passatban is zörgött. Itt mondjuk az ajtófogantyúk ilyesmi legalább nem nyűszörög. Hegyre is szépen harap. Ötösbe is. És az Audi-san áll a kanyarba, hogy nyugodtan belemész, nem adja vissza az úthibákat a futómű. Kormány pontos. Haladóslan, nagyon haladós. Elvileg 200 000-ben van, de nem tudom milyen lehetett túljon, de nagyon-nagyon nem érzik rajta ez a sok kilométer. Nagyon-nagyon jó átlagot lehet vele autózni. Azért, hogyha valaki sokat megy, megértem, miért vesz ilyen autót. Észre sem veszed, hogy fogy el az út előled. Na nézzük. Körül van a 0-100-as gyorsulása, de biztos vagyok benne, hogy például egy 6-os Golfa vagy A3-as kasznival még jobbat megy ez a motor, de tökéletesen talál hozzá. Karakterébe, fogyasztásába, mindenbe, és jó állapotban van az autó, érzik. Erő van benne. Ez a kicsi kesztyűtartó zörgésen kívül futóművet, mindent megnéztük, az alját, hibátlan. Hogy melyik modellt melyik motorral érdemes választani, erről bővebben írt nektek egy cikket, minden érdekességgel és infóval együtt az 1.9 PDTD-ről és a 2 literes Camargue-ről, Benedek Zoli barátom. Ezt a videó alatt a leírásban fogjátok megtalálni. Itt tényleg kitér elég sok mindenre, úgyhogy érdemes elolvasni, még annak is, akinek ilyenje van. Így, hogy mindkét autóval mentünk, és mindkettőről láttuk, hogy milyen állapotban van, talán egyszerűbb lenne a döntés. Nekem valahogy a szívem a Passathoz húz, annak ellenére, hogy az Audi a kedvenc autómárkám. Tényleg az Audiba sohasem csalódtam, viszont maga ez a Passat egy annyira gyerekkori szerelem volt, és tényleg annyira hasonlít a két autó, hogy inkább ezt választanám. Kíváncsi vagyok, te melyiket választanád a két autó közül, írd meg hozzászólásban, valamint ha volt ilyen autód, írd le véleményedet, tapasztalataidat. Remélem, hogy akik megnéztétek, sikerült levonni a tanulságot, egy ilyen régi autónál állapotot kell venni. Nem kilométert kell nézni, nem tulajdonost, semmi mást, állapotot. Amennyiben ellenőrzött múltú használt autót keresel garanciával, gyere fel Székelyudvarhelyen a Bethlen Gábor út 298 szám alá a Renault Selection márka független használt autó hálózathoz, ahol több mint 200 autóval dolgoznak készletről, ezen kívül külföldi rendelés is van, az is garanciával. A lent feltüntetett telefonszámok bármelyikén tudtok érdeklődni a készletünkről, van autóbeszámítás, részlet, valamint leasing lehetőség is, hívjátok kollégáimat bizalommal. Köszönöm szépen támogatóimnak, partnereimnek, akik nélkül ezek a videók nem jöhetnének létre, de a legnagyobb köszönet nektek jár, akik hétről hétre követtek engem, támogattok ezzel is. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, extra tartalmakért követhettek YouTube-on, Facebookon, Instán. Jövő héten újra egy használt teszttel jövök, addig is vigyázzatok magatokra. Sziasztok!